Nyári napnak alkonyulatánál megállék a kanyargó Tiszánál, ott, hol a kistur siet beléje, mint a gyermek anyja kebelére. A folyó oly símán, oly szeliden ballagott le parttalan medrében, nem akarta, hogy a napsugára megbotoljék habjai fodrába. Sima tükrén a piros sugárok, mint megannyi tündér táncot jártak, szinte hallott lépteik csengése, mint parányi sarkantyúk pengése. Ahol álltam, sárga fövenyszőnyeg volt terítve, s tartott a mezőnek, melyen a levágott sarjú rendek, mint a könyvben a sorok hevertek. Túl a réten, néma méltóságban, magas erdő, benne már homály van, de az alkony üszköt vett fejére, s olyan, mintha égne, s folyna vére. Másfelől a Tisza túlsó partján, mogyoró, s rekettye bokrok tarkán, köztük csak egy nyílás, azon át látni távol kisfalucska tornyát. Boldog órák, szép emlékek éppen, rózsafelhők úsztak át az égen, a legmesszebbről rám merengve néztek, ködön át a mármamarosi bércek. Semmi zaj. Az ünnepélyes csendbe egy madár csak néha füttyentett be. Nagy távolba a malom zúgása csak olyan volt, mint szúnyog dongása. Túlnam vélem, áttelemben éppen pórmenyecske jött, korsó kezében. Korsaját még telemerítette, rám nézett át, aztán ment sietve. Ott a némán mozdulatlan álltam, mintha gyökeret vert volna a lábam. Lelkem édes, mély mámorba szédült, a természet örök szépségétől. Ó természet! Ó dicső természet! Mely nyelv merne versenyezni véled? Mi nagy vagy te! Mentől inkább hallgatsz, annál többet, annál szebbet mondasz. Késő éjjel értem a tanyára, friss gyümölcsből készült vacsorára, társaimmal hosszan beszélgettünk, lobogott a rőzseláng mellettünk. Többek között szóltam én is hozzájuk. Szegény Tisza, miért is bántjátok, annyi rosszat kiabáltok róla, s ő a föld legjámborabb folyója. Pár nap múlva fél szendergésemből vérevert harang zúgása vert föl. Jön az árvíz! Jön az árvíz! Hangzék. S tengert láttam, ahogy kitekinték, mint az őrült, ki letépte láncát, vágtatott a Tisza rónán át, zúgva, bőgve törte át a gátot, el akarta nyelni a világot.